Van egy olyan vers, Lasszi János nagyszerű verse, ami arról szól, hogy Dorottya eldobja a hisztit. Legyőzi a hisztit, pláne. Egyszerűen urrá lesz azon, hogy ő most kiabálni akar. Megpróbáljuk megfejteni, mit is énekeltünk, hogy a hiszi az olyan, mint egy sózsák, az borzasztó, az ott ül a nyakunkon, és valami rossz dolog. És akkor mit csináltok? Akkor mi történik? Kiabáltok? Belágja az ajtót, nagyon igazam! A Dorottya legyőzi a hisztit. Közöttünk Dorka van közöttünk, de van egy Dorottya, csak sajnos ő beteg lett. Hiszti! Jó? Próbáljátok meg, hogy? A hiszti! Na ez van! Mi történik, amikor hiszizünk? Például? Rángat össze-vissza, csak jobbra-balra ráz. Ráz, jobbra-balra ráz. Tehát innen is, onnan is. Földre húz, ordítat is, zeng belé a ház. Tehát ez arról szól, hogy földre húz, hogy ledobom magam a földre. Látunk ilyen kisgyerekeket, akik hisziznek, és ledobják magukat a földre. Nem élik, de hát van. Oromból üveg folyik, kivörösödök. Üveg folyik? Mi az, hogy üveg folyik? Hát elered a... Igen. És akkor ki kell fújni. Jó, van ilyen. Bármit kérnek tőlem, az nem tetszik neki. Hát ez a legrosszabb. Bármit mond anya, nagymama, bár... Nem kell, nem szeretem, fúj! Stb. Ez az igazi hiszi. Bíztat, mondjak rá nemet. Lábam tekeri. Lábam tekeri? Lábam tekeri. Lábam tekeri. Tehát görcsölök, szörnyű, belső feszültség van. Igen? De ha apa megölel, a simogatás a 100 kilót leszedi, majd cipelje más. Ez a legnagyszerűbb dolog. Apa, amikor megsimogat, amikor megölel, hagyd már abba, gyere, bújjunk össze és beszélj. Nagyon jó, és néha abba kell hagyni, mert akkor jön a fontos vers, amit Dorka énekel. Na most akkor így megpróbáljuk közösen megszólaltatni ezt a dalt. Hisztia!
és nagy szeretettel köszöntjük, és hogyha van valakinek valami kérdése a hiszizéssel kapcsolatban, biztos tud segíteni. Mi az a hiszi, amit én nem szeretnék, amit el akarok felejteni? És azt óvatosan ráírjuk a lufira. Horogol, megfolyik, kiborosod a hát. Hiszi, a hiszi, a hiszi, a hiszi. Bármit kérnek tőlem, ahhoz mondatjuk neki. A hiszi, a hiszi, a hiszi, a hiszi. Tisztat magad rálad, lábam te kerülsz. A hiszi, a hiszi. Nagyon szépen köszönjük, nagyon köszönjük mindenkinek a segítséget. Hiszik, repülnek nagyon messzire. Mindenkinek további két napot kívánok.